Sziasztok! Megint csinálunk egy 48 órás előrejelzést a szokásos szerint. Két csoport van, egyes csoport, kettes csoport, két különböző kártya, két különböző ásvány. Kérlek válasszatok, hogy melyik az, amelyik jobban megfog benneteket, melyik az, amelyik hívogatóbb, csábítóbb a számotokra, és lássunk is neki, akik az egyes csoportot választották, számukra vajon milyen üzenet érkezik a következő 2 napra, onnantól kezdve, hogy rád talál ez a videó. Megnézzük, hogy mi az, amit tudatni szeretnének az egyes csoportot választóknak. Mire számíthatnak ők, akik ezt a csoportot választották, akiket ez vonzott be jobban? Úgy tűnik, hogy nagyon mozgalmas lesz az egyes csoportot választóknak, mert kijött számukra a kardok 4-es, mint a fegyverszünetlapja, aztán a kelyhek királynője, a kelyhek hercege, kijött a kelyhek 3-as, mint a bőséglapja, és végül a korongok 7-ese itt kudarc lapjának feltüntetve. Egyébként a korongok 7-ese más taró kártyában a türelemlapja, a munkalapja, az a türelmes munkán, türelmesen végzett feladatok lapja. Úgyhogy bár itt elég sötét színezete van, és sötét gondolatokat ébresztőnek tűnik, én összességében inkább tartom negatívnak vagy rosszabbnak, ha már így minősíteni szeretném, akkor ezt a kardok 4-est, ez a fegyverszünet lapját, ami tulajdonképpen valóban nézhetünk úgy, hogy ez egy fegyverszünet állapot, mert lehetséges, hogy mint kiinduló pont, ti egy olyan szituációban vagytok, amikor ki szeretnétek pihenni, vagy fel akartok gyógyulni egy olyan szituációból, ami mondjuk már vége van, vagy éppen a vége fele jár, ami hát nem hozott örömet a számotokra. És akkor ezt így szándékosan nem úgy fogalmaztam meg, hogy nem volt jó a számotokra, mert nem tudhatjuk, hogy bizonyos dolgok azok tulajdonképpen akár 10 év táblatából végeredményben jó-e vagy sem, de pillanatnyilag úgy élhettétek meg azt a szituációt, hogy ez nem hozott örömet, nem hozott boldogságot a számotokra, és ezen mondjuk túl szeretnétek lenni. És a kardok 4-es általában ezt az állapotot jelöli, hogy gyógyulás, hogy felgyógyulás. Itt fegyverszünetként jeleníti meg a kártya készítője, ami azt is jelentheti, hogy ez a szituáció, amiben ti benne voltatok, az tulajdonképpen egy olyan helyzet volt, ahol egy másik személlyel, vagy egy helyzettel összefüggésben szinte állandó pengeváltásra került sor, állandó küzdelem volt, állandó hadakozás, és most egy olyan helyzetbe kerülhettek, amikor azt mondjátok, hogy oké, belefáradtam, elfáradtak az izmaim, elfáradt a lelkem, a gondolataim, belefáradtam abba, hogy én állandóan ezekkel, vagy most nem is tudom miért, tehát hogyha több emberről van szó, akivel ez a csatározás folyt, akkor ezekkel az emberekkel
küzdjek, vagy ezzel a helyzettel küzdjek. Én most önállóan fegyverszünetet hirdetek magamnak, ők meg azt csinálnak, amit akarnak, tehát mert én gyógyulni szeretnék, mert én össze akarom szedni magamat, és itt ez a kardok négyes, ez ezt jelenti, mert, és hogy mi ennek az oka, vagy mi váltja ezt ki tulajdonképpen, hogy ilyen gyógyulási állapotot szeretnétek felvenni, vagy a kelyhek királynője. Ő az a királynő, aki a szívével lát, aki mögé lát a dolgoknak. És lehetséges, hogy nálatok most aktiválódik egy ilyen énetek, vagy egy ilyen képességetek, hogy képesek vagytok arra, hogy meglássátok, hogy miért folyik itt tulajdonképpen a küzdelem. Miről szól ez? Mi az, ami ráébredtek, hogy ez nem éri meg, mert ez nem a szeretet miatt van. És a kelyhek királynője pedig, ő az a királynő, akinek a legfontosabb az érzések, a szeretet megnyilvánulása, a harmónia létrehozása, és amikor ráébredt, hogy az a csata például, ami folyik, az tulajdonképpen már rég nem a harmónia eléréséért megy, nem arról szól, akkor azt mondja, hogy oké, akkor én leteszem a fegyvert, én nem fogok veletek tovább küzdeni, hanem visszavonulok és begyógyítom a sebeimet önállóan. És itt a kelyhek hercege, ez mutathatja azt is, hogy nem nagyon vagy hozzászokva ehhez a szituációhoz. Ez egy teljesen új eset lehet, hogy ilyen módon gyógyítod a sebeidet, vagy így látod meg a saját sérüléseidet, érzelmi sérülésekről beszélek, hogy így állsz neki, de ez téged nem zavar különösebben, ettől függetlenül is meghoztad a maga döntését, és azt mondtad, hogy én a fegyvert leszeszem, én nekiállok érzelmi sérüléseim meggyógyításához. És azt mutatják a lapok, hogy itt a bőség lapjával a túlcsorduló érzelmeknek a megélésével lehetőség adódik arra, hogy valóban ezeket az érzelmi sérüléseket, vagy ezt az érzelmi sérülést, amit elszenvedtél ebben a csatározásban, ezt meg tud gyógyítani, ezen túl tudjál lépni, de itt az utolsó lap, a kudarc lapja, az azt is mondja nekem, hogy ne tántorítson el az, hogy első nekifutásra esetleg kudarcot vallasz. Mint mondtam, ez a türelem lapja is egyben, tehát, hogy az első kudarcok azok ne szegjék kedvedet, és ne futamítsanak meg téged az elhatározásodtól, mert itt egy királynői minőségből hoztad meg a döntést, ott egy királynőként az érzelmek felett tökéletesen uralkodó királynőként tudod, vagy döntöd el azt, hogy én ebből a küzdelemből tovább nem kérek, én a harmóniára törekszem, nekem az a legfontosabb, és ezért hajlandó vagyok olyan új érzelmi megközelítésekre is, amelyeket korábban még nem tettem, olyan eszközöket is igénybe tudok venni, például itt ez a repülő madár, aki lehet gréfte sólyom is, hogy olyan eszközöket is tudsz igénybe venni, ami téged magasba röpít, ami a bőség érzetét, vagy azt az örömet, azt a megelégedettséget tudja belőled kiváltani, hogy az érzelmei túlcsordulását éled meg. És amikor meg nem, mert hát persze nem egy folyamatos állapotról van itt szó, amikor meg nem, akkor meg ne szegje kedved az állapot, hanem tudd azt, hogy
ez egy folyamat. Egy folyamat, ami nem egyik pillanatról a másikra hozza meg a remélt eredményt, azt, amit ugye itt a Kelyhek királynője harmóniára törekvésként elvár. Tehát azt a harmóniát, amit ez a folyamat szeretne elérni, az nem egyik pillanatról a másikra fog megvalósulni, viszont már nem kell küzdened, hanem csak arra kell fókuszálni, hogy az érzelmeid azok úgy nyilvánuljanak meg, hogy a legteljesebb mértékben a legnagyobb örömet adják számodra, és erre lesz lehetőség a következő 2 napban, hogy ebbe belekóstoljál, illetve hogy ezen az úton elinduljál. Felismerd azt, hogy hol kell azt mondani, hogy akkor én itt feladom a küzdelmet, nem csatározok tovább, többet ér az én lelki békém, a lelki nyugalmam, az én jóllétem, érzelmi jóllétem, és akkor ennek megfelelően haladhatsz tovább az úton, úgyhogy erről szól ez a 2 napra vonatkozó üzenet. Akik az 1-es csoportot választották, hogyha hasonló cipőben jársz, és szeretnéd, hogy ezt bővebben bontsuk ki, akkor a lenti elérhetőségen tudsz egyéni konzultációt kérni, de egyébként más jellegű tanácsadást is tudsz kérni. Mindenképpen javaslom elolvasni a blogot is, amit az elérhető, vagy a leírásban megtalálsz a belső gyermekgyógyulással összefüggésben is. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltál és megnézted, köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol, egyébként pedig minden jót kívánok az 1-es csoportot választóknak, úgyhogy lássuk, akik a következő csoportot választották, számukra mit mutatnak a lapok. Jó, akkor nézzük, hogy a 2-es csoportot választók számára mit mutatnak a lapok, mit üzennek nektek, sziasztok, 2-es csoportot választók, mit üzennek nektek a lapok, milyen érdekes, hát nagyon érdekes, hát úgy tűnik, hogy összefüggés van a két csoport között, legalábbis az üzenet témáját tekintve mindenképpen nagyon is van összefüggés, mégpedig itt is a kardok 4-es az első lap, a kelyhek apródja is megjelent, a kardok 2-ese a döntésképtelenséggel, a kardok 7-ese, aki hát nem éppen a becsületesség és egyenesség mintaképe, viszont a végére az igazságszolgáltatás nagy arkánuma jött ki, ami pedig az isteni igazságszolgáltatásról szól. Tehát, hogy itt a végén itt egy nagyon biztató kimenetelre utalnak ezzel a lappal, bár a megelőző lapok nem olyan nagyon szépek, és ha össze akarom hasonlítani mondjuk az előző csoporttal, ott is van érdemes meghallgatni való, mert hasonló a szituáció ehhez, de itt mondjuk arról lehet szó, hogy ugyancsak a kardok 4-esével az egy gyógyulási helyzetet mutat. Viszont itt már abban a helyzetben lehettek, amikor próbáltok helyrejönni, érzelmileg mindenképpen egy olyan korábbi élethelyzetből,
ami számotokra mindenképpen megterhelő volt. Jön egy érzelmi ajánlat is, vagy jöhet egy olyan érzelmi ajánlat is, ami segítségnyújtásként érkezhet, hogy felajánlja valaki mondjuk nektek az ő szeretetét, a kedvességét, a támogatását, viszont azt hiszem, hogy akik ezt a csoportot választották, ők sokkal mélyebb sebeket hordoznak magukban, mint hogy egy ilyen pici gesztust el tudnának fogadni, vagy elfogadnának, vagy elégnek tartanának. Lehetséges, hogy itt a kardok kettese azt is jelenti, hogy sokkal nagyobb gesztusra vártok, sokkal nagyobb ajánlatot szeretnétek, mint amit itt kaptok. Itt lehet, hogy csak arról lesz szó, hogy valaki azt mondja nektek, hogy segíthetek valamit, vagy megölelhetlek. De ti nem ezt várnátok, hanem azt várnátok, hogy mondjuk extrém helyzetben, hogy toronyórát lánccal, tehát hogy ilyen tényleg nagy dolgot várnátok. És hogy amikor nem azt kapjátok, hanem csak ilyen pici gesztust, akkor én ezzel mit kezdjek? Tehát itt a középpontban nálatok úgy érzem, hogy ez a legfontosabb helyzet, hogy de akkor én most ezzel mit kezdjek? Tehát gyógyulni szeretnétek, de a felkínálkozó lehetőségeket pedig nem elég jónak ítélitek meg, és azt nézitek, hogy mit lehetne még. Tehát itt a kardok hetese, ha megnézitek, ez a személy erre a két ott maradt kardra figyel, mert telhetetlen, nem elégedett azzal, hogy 5-öt már magához vett, hanem azt a 2-t nézi, hogy azt még hogyan tudná felvenni, hogyan tudná még azt is elvinni, hasonlóan itt ehhez a telhetetlenséghez, amit itt mondtam, hogy hiába kaptok egy apró gesztust, nem elégedtek meg vele, hanem még többet akartok, még nagyobbat, az összeset, mindent, amit. És hogy akkor ezzel most mit kezdjek? Ez nem fog nekem segíteni, de itt most az üzenet tulajdonképpen erről szólna, hogy talán lehetne ezt más szemszögből nézni. Talán le lehetne venni ott a szemkötőt a szemetekről, és látni azt emögött a gesztus mögött, ami picinek tűnik, hogy bizony abban a kehelyben ott egy virágcsokor is van, bizony ott érzelmek is vannak, és itt a lábánál meg hatalmas mennyiségű érzelem van, és hatalmas mennyiségű támogatás. Csak elsőre nem az egészet ajánlja fel. És hogy ez a szituáció tulajdonképpen azért jöhet létre az életetekben, vagy azért jöhet például egy ilyen lehetőség, hogy kiderüljön, hogy a kicsit becsülitek. Mert ugye van az a magyar közmondás, hogy aki a kicsit nem becsüli, a nagyot nem érdemli. Hát itt valahogy ilyenfajta próbatételt érzékelek, hogy az élet, a sors, az égiek ilyen próbára tesznek titeket, hogy mit kezdtek akkor, hogyha ilyen kis lehetőséget kaptok az élettől, hajlandóak vagytok-e azért tenni, vagy beleállni annak érdekében, hogy ez a gyógyulás, amit elhatároztatok, illetve amiben már benne vagytok, az előbbre menjen. Vagy csak várjátok a jó szerencsét, illetve azt a nagy lehetőséget. Itt van például, hogy a háta mögött ott van az a rengeteg érzelem, aminek ő esetleg hátat fordított, mert nem akarja látni, ő nem akar ezzel szembenézni, mert ő csak azt akarja, amit ő akar, és ő csak azt akarja. És én itt most nagyon azt érzem, hogy itten ő a saját elképzelései szerinti eredménnyel elégedett csak és kizárólag.
Viszont itt az igazságszolgáltatása végén meg azt mondja számomra, hogy nem tudhatjuk sosem, hogy az égi igazságszolgáltatás, vagy az égi dolgok, azok tulajdonképpen pillanatnyilag hogyan nyilvánulnak meg. Nem tudhatjuk, hogy egy esemény az, ami most történik velünk, annak milyen célja van. Akkor meg biztosan nem, ha nem gondolunk bele. Akkor meg biztosan nem tudjuk, ha nem vesszük le a kendőt a szemünkről, és nem vagyunk hajlandók látni a valóságot, és itt erre hívja fel a figyelmet ez a lap, hogy ne járkálj bekötött szemmel, hanem végre nyisd ki a szemed, és lásd, hogy mekkora mennyiségű szeretetet nem vagy hajlandó befogadni. Lásd azt, hogy mekkora mennyiségű ajánlatot utasítottál már esetleg el életedben azért, mert úgy gondoltad, hogy az kevés, hogy az nem elég. Vagy ebben azért, mert hogy nem egyezett azzal, amire te vágytál, és lehetőséget sem adtál neki. Szóval akik ezt a csoportot választották, nekik ezek a legfontosabb kérdések, és javaslom, hogy nézzétek meg az egyes csoportot, mert ott ugyancsak választ kaphattok erre a problémára, csak mert hogy ott egy más megközelítés van, más megközelítése van hasonlóan ennek a problémának, és ott azt azért célszerű megnézni, hogy hát ha ott kaptok inspirációt arra, hogy hogyan oldjátok meg ezt a szituációt. Köszönöm szépen azt, hogy itt voltatok és megnéztétek. Ha tehetek értetek valamit, akkor egyéni konzultációra a leírásban található elérhetőségen kereshettek. Ott mindenféle, már mint a leírásban, mindenféle egyéb tájékoztatót is találtok. Olvassátok el, talán az is ad valami ötletet a továbblépéshez. De egyébként azt is köszönöm csak, hogy itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!